Sziasztok, én Magyari Balázs vagyok a Baumettől. Egy termoblokk épülettel foglalkozom most, rengeteg kivitelezési hiba történt az épület építése közben, például nem készült megfelelő terv szerinti alapozása az épületnek. És nem árulok el nagy titkot, amikor azt mondom, hogy a teherhordó falakkal, pillérekkel ugyanez megtörtént, ami komoly állékonysági kérdéseket vet fel. Hogy ezek és a további problémák mennyire súlyosak, most erre keresünk a választ. A videóban igyekszek rámutatni olyan komplex összefüggésekre, amikre, ha odafigyelünk, akár új házat építünk, akár felújítunk, megakadályozhatjuk, hogy súlyos károk érjenek minket. Korábbi videókban, posztokban számtalan összefüggésre mutattam már rá, ezek tanulságul szolgálhatnak az építkezőknek, felújítóknak. A tulajdonos először azért keresett meg, mert szerette volna, ha valaki felméri és koordinálja a további munkákat, de amikor alaposabban megvizsgáltam az épületet, a terveket, majd megkaptam a kivitelezés közben készült fotókat, nyilvánvalóvá vált, hogy itt súlyos gondok vannak, amiket kijavítani 10 milliós tétel lesz, sőt van, ami javítatatlan. Ahhoz, hogy eldöntessük, mit kell javítani, mik a teendők, feltártuk a hibákat és készítettünk ezekről egy szakvéleményt, ami további vizsgálatok követtek. Két fő problémakört kell vizsgálni. Az egyik az épület tartószerkezete, a másik fő kérdés a vízvédelem témája, ami összefügg majd a további problémákkal. Ezeket próbálom nektek megmutatni. De visszatérve a problémákra, nem készült megfelelő vízszintes vízszigetelés a falak alatt, és itt különböztessük meg a külső határoló, a belső tartó, azaz a főfalakat, és a belső válaszfalakat, mert mind másképpen készült. Viszont már elkészült a padlófűtés, az összes cső le van tekerve, amire az esztikbeton rákerült, tehát a gépészet alapszerelés itt már komplett kész van, emellett az épület ázik is. Ami a külső szemlélőnek is látványos lehet, az a nyílászárók környékén tűnik fel, de ha alaposabban megvizsgáljuk a dolgot, akkor ennél fájdalmasabb és költségesebb problémákat találunk, mint például a lábazati vízszigetelés és az alaplemez vízszigetelésének javítatatlan hibája. Tulajdonképpen azt kell most eldöntenünk, hogy az egyes hibákat milyen formán lehet javítani. Ugyanilyen szemlélettel vizsgáljuk a vásárlás előtt az ingatlanokat, akár új építésről, akár használt ingatlanról van szó. Tehát az ingatlan állapotfelmérés, mint itt is, nem csak arról szól, hogy valami jó vagy rossz, hanem hogy annak milyen a mértéke, milyen következményekkel, költségekkel jár, és hogyan lehet azokat kijavítani. Aktuálisan azt is kell vizsgálni, hogy az egyébként nem terv szerint készült gerendák, pillérek milyen minőségűek, milyen vasalási kiosztásra készültek, mennyi acél van bennük, ezeknek milyen a keresztmetszete, hol helyezkednek el, illetve milyen a beton minősége, hiszen ezek együttesen fogják meghatározni az épület állékonyságát. Ebben az esetben pedig, mert a termoblokk-rendszer polisztirol hab között kibetonozott szerkezetből áll, ez a falakra hatványozottan igaz. Tehát meg kell vizsgálni, hogy az épület állékony-e, megáll-e majd a lábán vagy sem. Ezeket a vizsgálatokat elvégezzük, és akkor meg lesz határozva, hogy valamilyen tartószerkezeti javítást kell eszközölni. Ha igen, akkor ezek a munkák el lesznek végezve, ha pedig nem, akkor onnantól kezdve foglalkozhatunk már az épületek vízszigetelési problémáival, meg az egyéb kivitelezési hibákkal. Először most kívül megnézegetjük, de aztán majd belül is rámutatok, hogy mi történt itt vele. Az első, ami feltűnik, ugye, hogy itt nem készült vízszigetelés, illetve valamilyen kent vízszigetanyagot használtak, ezt majd meg kell állapítani, hogy milyen anyaggal kenték ki. Ugye egy lemez alapra készült épület. Itt talajmechanikai szakvélemény elméletileg nem készült, de hogy ott vége a lábazatnál, és ha hátrafelé megyek, akkor majd jobban fogjátok látni, hogy mi is ez az egésszel a probléma. És a talaj terepviszonyokat még nézzük, akkor ugye gyakorlatilag azt látjuk, hogy nem tudom mennyire adja vissza a kamera, hogy ahhoz képest, ahol most itt megyek, ahhoz képest milyen van az épület. Na nézzük ezt a terasz részt. Elkészült ugye ez az alaplemez, és brutál széles lesz az épülethez képest.
Itt pedig megnéztük, hogy milyen vízszigetelés készült, mutatom is. Miért van kiporrog az a folyam? Vízszintes legyen. Gyere közelebb, te látsz itt vízszigetelést? Hát elvileg ennek a sütőszintűek kellene az lennie. Ez víz. És nem vízszigetelés. Nyújj be, várni fogom. Nyújj be, nézd meg. Vizes. Ezt a vizet kell a háztól elvezetni valahogy, hogy ne akarom bemenni. De mindjárt még egy kicsit visszadom. Ez hótvizes, de megkopargatom a felületet. Ez valamilyen levonat rajta. Aha. Tehát amit a kivitelezőnek kellett volna készítenie a statikai tervek szerint, az egy 30 cm-es zúzott kő ágyazat, ugye ez egy ilyen teherelosztó zúzott kő ágyazat, erre került volna egy 5 cm-nyi szerelőbeton, ez a szerelőbeton ez elkészült, viszont ugye alatta az zúzott kő ágyazat nem, hanem az ott lévő homokos, gyakorlatilag talajra került rá ez az 5 cm-nyi betonréteg. És itt, amit láttok piros vonallal, ez jelöli a vízszintes vízszigetelését, illetve ide a falra felvezetve szaggatott vonallal, ez pedig a függőleges, tehát a lábazati vízszigetelést. Na most ez a vízszigetelő anyag, ez 2 rétegben lett tervezve, ezt a kivitelező nem készítette el, ahogy nem készítette el a fűrészfoggal jelzett hőszigetelő anyagot sem. Viszont elkészült gyakorlatilag az alaplemez, de nem úgy, ahogyan az kellett volna, mert nincsenek a szélei kibordázva, de ezeket majd még később elmagyarázom. Mi problémám ezzel a csomóponttal, mégpedig az, hogy ami piros függőleges vonallal van jelölve, ugye az a vízszigetelés, fel van vezetve ide a lábazatra, viszont nem célszerű a hungarocelre ezt felvinni, hiszen ezt nem lehet majd leszínezni. Tehát itt egyrészt van egy síkbeli probléma, persze itt a terven úgy jelenik meg, hogy ez síkon belül van, tehát mintha be lenne csiszolva ez a hungarocell, viszont nem lehet ráglettelni, nem fog ez itt megmaradni, ezért egy olyan csomópontot kell kialakítani, amikor a vízszigetelés ez benne van a falsíkon belül, illetve egy olyan bevonatot kap, akár hungarocell, de mondjuk XPS lábazati vízszigetelő anyagot, amit már lehet hálózni, illetve le lehet színezni. Gyakran keresnek meg minket azzal, hogy kivitelezés előtt nézzük át a terveket. Ez azt jelenti, hogy megküldik nekünk az ügyfelek a megkapott terveket, és átnézzük, hogy milyen csomóponti problémák vannak benne. Azért, hogy felkészüljünk a kivitelezővel történő tárgyalásra, amikor azokat a részleteket, amik a terven nem jelennek meg, és itt azért óriási nagy különbség van a kiviteli terv, illetve a bejelentési terv között, mert nem ugyanaz a kidolgozottsága, így amikor előzetesen megnézzünk egy tervanyagot, akkor gyakorlatilag azt a célt próbáljuk vele elérni, hogy felismerjük a tervnek a hiányosságait, és azt átbeszéljük, megnézzük, hogy milyen megoldások vannak rá, mire kell figyelni, és a kivitelezővel ezeket később lekommunikáljuk, és nagyon fontos, hogy a szerződésben, illetve a műszaki tartalomban ezeket a
ezeket a hiányosságokat, illetve már felismert hiányosságokat érdemes rögzíteni, hogy egy-egy ilyen részlet hogyan lesz kialakítva, mert ezen fog múlni gyakorlatilag az épületnek a hosszú távú jövője. Itt több terven meg tudom mutatni ezeknek a csomópontoknak a problematikáját. Itt van például egy liaporos szerkezet. Itt látszik, hogy a 35 cm-es zúzottkő ágyazat fölé készül egy vízszigetelés, viszont ez a vízszigetelés nincsen felhajtva, és ennek a vízszigetelésnek az lenne a dolga, hogy megóvja azt a hőszigetelő anyagot, ami az alaplemez alatt van, de hogyha ezt a vízszigetelő anyagot nem visszük föl, és egyébként nem találjuk ki, hiszen a rajzon nincsen kidolgozva, hogy hogyan kell ezt a vízszigetelő anyagot rögzíteni, majd a nyílánzáróknál, illetve a lábazatnál, hogy arra még hőszigetelés is rákerüljön, akkor itt bizony be tud ázni az épület. A könnyű szerkezetes házaknál hasonló problematika van. Itt egy-két tervet megmutatok nektek, ahol szintén ez a csomópont nincsen kialakítva. De hozzáteszem, hogy ez a téglaépületekre is jellemző. Tehát nagyon fontos, hogy a kivitelezőnek fel kell ismerni ezeket a tervhiányosságokat, vagy a tervhibákat, ezeket jeleznie a megrendelőnek, illetve a tervezőnek, és hogyha ezt elmulasztja, akkor az az ő felelőssége. Persze nem jelent azt, hogy a tervezőnek nincsen felelőssége, de azt várnánk el a kivitelezőtől, hogy ő a tudását, amikor belerakja, akkor gyakorlatilag ezeket a problémákat ki tudja küszöbölni. De gyakorlatilag azt mutatja, hogy ez nem így van. Ezért mindenkinek javaslom, hogy a kivitelezés előtt a terveket érdemes átnézni, és érdemes a kivitelezővel ezeket a kritikus csomópontokat átbeszélni, mert több 10 millió forintos kárt tud okozni, hogyha ezek nincsenek jól kidolgozva, illetve kialakítva. Mondjuk ráfújni rá tudott most a víz, mert ugye reggel is eső adom, volt. azt oké. De hát nézd, jön fel. Aha. Így. Ilyen vastag. Hát nem tudom mi ez. Hát de ez egy ilyen... Nem tudom, meg fogjuk nézni. Jó, szóval az a lényeg, hogyha ez egy normális vízszigetelés lenne, akkor ugye föl kéne vezetni ezt a lábazatra, össze kéne dolgozni a kettőt. Hát ilyen. Jó, tipikus probléma, hogy itt az a víz, ami itt áll, az mind befolyik az épület alá. Ez itt ki lett itongozva, az itong alatt meg ugye púrapodás az itt megtörtént. De ha ide elkészül majd egy terasz, és felülről érkezik ugye a csapadék, akkor ez a víz gyakorlatilag be fog tudni jutni az ingatlanon belőle, és ugye itt van az esztrikbeton, amit ti most láttok. Ez alatt van a hőszigetelés, és ez a hőszigeteléshez itt végig meg tud ázni. Hát, ez itt pedig a hőszivattyúnak a fűtéscsöve. Hát ebbe a magasságba lett bevéve, hogy le kellett volna vinni a talajszint alá. Az, hogy néz ki a glettelés, hát ezt most láthatjátok. Ez a termoblokknak ugye már behálózták és beragasztották. Hát de olyan, mint a lapáttal glettelték volna, de mindjárt megmutatom nektek ezt az oldalt, akkor jobban fogjátok látni. Csak mutatom. Na jó, de ez a kisebbik probléma. Ez a panel is majd érdekes kérdés lesz, hogy lehet elvezetni innen a vizet. Ugye bekerült a nyílánzáró, ezt még persze ki lehet küszöbölni, hogy ez itt kijel van a külső síkja. De mondjuk, hát nem biztos, hogy meg fogom tudni nektek mutatni.
De az egyik oldalon, mindegy, higgyétek el nekem, 4 centi a távolság, a másik oldalon meg 3. Jó, egyik oldalon 3, másik oldalon meg 4. No, négyünk be. Itt lesz majd az érdekesebb dolog. Itt van a fürdőszoba, ugye ide elméletileg egy zuhanyzó készülne. Ez lett kihagyva a zuhanyzónak, hogy nem lett bebetonozva. Itt a betonvastagsággal nincsen semmi gond. Benne van a hűtéscső. De itt van egy belső gipszal. És látható, itt készült valami vízszigetelés. Ez egy oxidbitumes lemez egyébként, mindjárt meg fogom mutatni. De itt a betonon meg semmi. Megmutatom nektek egy kicsit más oldalról ennek a víznek a hatását. Korábban készítettem egy videót egy padlástérből, ahol le volt hajtva egy fólia. Az épület lakóteréből a padlástér felé diffundáló pára ezen a fólián lecsapódott. De itt csak egy belső páratartalomról beszélünk. Most képzeljétek el ennél a helyzetnél, ahol nincsen vízszigetelés, alul homok, és gyakorlatilag a beton az a homokon nyugszik, tehát gyakorlatilag az alaplemez egy az egyben le lett téve a homokra. Mit gondoltok, mennyi víz jön onnan föl? És ez a víz, ez mennyire fogja tönkretenni majd a hungarocelt, és mennyire fog bejutni az ingatlanba, hogyha egy belső páratartalom ilyen páralecsapódást okoz egy fólián. Nézd csak meg! Itt a hungarocel, itt az eszikbeton, és hol van a vízszigetelés? Hát sehol. A falak alatt van, de a mezőben nincsen. És ez az egész 120 négyzetméteren így készült. Még egy érdekesség, elkészült itt az ablak, ugye be lett építve, ezt most bontottuk ki, hogy van itt ez a nagy üreg, ugye ez be lett hungarocelezve, párkányfogadó van, de azért nem szerencsésebb, hogy a párkányfogadónak engedjük neki a párkányt is, nem egy ilyen hungarocel darabban itt, de hát igen. Hát a kedvenc zuhanyfolyókám, sose vegyetek ilyet. És akkor itt van ez a vízszigetelő anyag, látjátok a falak alatt. Oxidbitumen GV35. De itt nincs semmi. Itt látszik, de mezőben nincs. És itt szintén a párkányfogadót eltüntették. Ha ide neki van vezetve a párkány, akkor garantált, hogy be fog ázni. Igazából az épületnek az alsó részével foglalkoztunk, padlóval, falakkal. Gondoljátok el, hogy amit eddig láttatok, és úgy, hogy sok apróságra ki sem tértem, hány millió forintba kerül vajon kijavítani? Nyugodtan írjátok meg kommentbe, kíváncsi vagyok rá. Ha felnéztek, itt látjátok ezt az eresz kialakítást, hát ez sem sikerült jól, a következő részben megpróbálom ezt alaposabban átrágni és kivesézni. Iratkozzatok fel, ha van kedvetek a csatornára, mert hasonló videókat fogok nektek feltölteni a jövőben is. Szóval azzal kezdtük ezt az egész videót, hogy ami a terven szerepelt rétegrend, azt nem sikerült megvalósítani a kivitelezőnek. Eddig kiveséztük ezeket a vízszigetelési kérdéseket, de számtalan más problémát nem említettem. Ha figyeltetek valamikor a videó elején, amit készítettünk szakvéleményt, ott állt az vagy 30 oldalból, ott mindenféle dolog le volt írva, különösebben nem tértem rá ki minden egyes apró problémára. Viszont ami nagyon fontos szempont, ez a tartószerkezetnek a kérdése. Ugye ez egy termoblokk épület,
A hőszigetelés között gyakorlatilag betonacél minősített betont kellett volna, hogy kerüljön, és ugyanez igaz az alapra, arra a rétegrendre, ami ki volt írva, egyik sem valósult meg. Ezt a betont gyakorlatilag bevizsgáltuk, itt történt egy ilyen Schmidt-kalapácsos vizsgálat, amikor meg lett határozva az, hogy a beton milyen minőségű. Próbáltuk megkeresni ugye a fotók alapján, illetve a helyszíni ellenőrzések folyamán az, hogy milyen vasalás készült ebbe a szerkezetbe, és ebből lehet következtetni az épületnek a problematikájára, és ezt a következő részben megpróbálom nektek kifejteni.